Sziasztok! Szép napot kívánok mindenkinek! Szeretném egy jó hírrel kezdeni ezt a videót. Mint tudjátok, a TopVision V8 órák használatáról korábban készítettem egy videósorozatot a TopVision Akadémia néven, amiben pár perces blokkokban bemutattam a különböző funkciógombokat, illetve a TopVision V8 rendszer egészének a működését. Mivel nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam ezekről a videókról, ezért úgy döntöttem, hogy a TopVision család új tagjáról, az FCI engedélyes V9-ről is készítek ilyen videókat. Az első ebben a sorban az alapcsomagnak a bemutatása lesz. Nézzük is, hogy miből áll ez az alapcsomag. A legfontosabb eleme az itt látható TopVision V9 óra, mint látjátok, ez nem érintő képernyős, hanem nyomógombos. Ez az órához is kaptok egy speciális csatlakoztató kábelt, ami az antennával köti össze, illetve a hozzá készült fali tartó tokot. Az óra és az antenna távolságának az átidalásához egy 5 méteres kábelt, a már általatok is jól ismert 4 csatornás antennát, ez itt ebben az esetben fehér színben készül, és kapható hozzá az alagút bejáró is. Ezen kívül adunk hozzá egy hordtáskát, ez az antenna végdugó, amint látjátok, és az utolsó eleme pedig az áramellátást biztosító tápegység 2 alkatrésze, és végül újból a V9-es óra. Azt tudom nektek mondani ezzel kapcsolatban, hogy minden egyes funkciógombjának a működéséről el fogjuk készíteni a bemutató videókat, és csak ajánlani tudom nektek ezt a kompakt, egyébként kisebb méretű, de nagyon egyszerűen használható, ár-érték arányában pedig úgy gondolom, hogy verhetetlen készüléket. Sok sikert hozzá, várunk benneteket a TopVision család soraiban. Sziasztok!